Pam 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 pa pa pam pa pa pam pam pam. Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit, hello, hello, hello. Megjelent! Mindjárt láttok is. Megjelent végre, én nagyon régóta vártam ezt a játékot, nagyon jó volt az előzetese. Bízok benne, hogy a játék is ilyen jó lesz. A hangomért ne haragudjatok. Eléggé betegeskés vagyok. Betegeskés. Úgyhogy igen. Majd lesz egy, mikor föl kell állnom majd bevenni valamit, hogy gyógyugassak. De minden rendben van. Úgyhogy, szevasztok srácok, üdv. Hello, hello. Megnézzük, hogy mit tud a játék. Én szerintem rohadt jó volt az előzetes, szerintem nagyon jó is lesz. Mi van? Focus on the general personal... Oké. Igen, oké. Soundbar, no. Home cinema, headphone, mi az első? TV, headphone. Night mode, nem kell, most nem vagyunk night mode-ba. Parallax, language, úristen. Minden nyelv van, bazd meg, de az nincs. Audio? Hát, lefordították, érted? Lehet, hogy nem tették bele direkt. Ja, már 6-szor körbe mentem, nem baj. Subtitles. Megnézzük, hogy milyen a médium, hát ha látom. Na, hát már az asszony már nagyon aggódik, hogy bevettem a gyógyszert. Azért munkában az a jövet. Elmondtam neki, hogy jobban vagyok, na mindegy. Performance, menj a picsába. Quality, man, quality. Oké. Na! Akkor! Úristen, esküszöm, nem tudjátok, hogy a Helldivers volt még ilyen, amit most nagyon vártam idén, hogy megjelenjen már. De ez a játék az, ami az előzetes alapján nekem nagyon az én ideálom. Én szeretem az ilyen akció, de közben story game teljesen, és közben romantika is, hát ez még így összetéve. Easy, normál. Mi? Story for players who wish to focus on the narrative. Nem. For players who wish to enjoy the game with the forgiving combat change. Nem. Of the story and the combat. Okay. Very hard. Nem vagyunk mi állatok. Megyünk normálba. Közben iszem a kávécskámat. Bocsi, srácok. Úristen! Itt az a poé, hogy én ezt a Focus Entertainment, figgam sincs, hogy melyik, vagy kicsoda, nem tudom, pedig játszottunk már sok játékával szerintem. Madam, sir, the ship lies at anchor off New Eden. De The Brit. tender stands at your disposal. De Brit. De Brit. Oké. Le se tagadhatná, hogy nem amerikai. Oké, tehát a csávó meg a csaj alszik, elkészült a hajó. Úgyhogy utcu neki. Azért ez jó néz ki, gyerekek. I dreamed of clouds. Great long fluffy bastards. Low over the sea. Ez most az állam, amiről beszél. Okay. I dreamed of the abyss, in the darkest reaches of the deepest ocean. Mondtam, srácok, ez egy romantikus játék, ez egy... Good day to you, my love. Hát, ezek híres utolsó mondatok. Are we in New England? Welcome to America. Amerikába jutottunk el, oké. Okay. Something's bothering you. Charles's letter. What of it? The ghost must be uncommonly dangerous.
or he would banish it himself. We shall charge him double. I'm serious. If the Reverend needs help, this can be no easy business. Tehát most Amerikába... Best be ready. I'll be careful, Master Duarte. Tehát most akkor szellemvadászásért jöttünk? Akkor most a munka miatt jöttünk. Hát én azt hittem, hogy honeymoon, vagy valami ilyesmi. Apprentice stands ready to serve. Micsoda úriember. Come on, Ateo, we need to go. Night be. Oh, na ez ilyen tipikus férfias Gallant to the last. duma volt. Life to the living. Death to the dead. Ó, ez mondjuk jó duma. Consider our lovers, Antea and Red, the greatest banishers I ever knew. Life to the living, we say, and death to the dead. It is not so simple. Since the dawn of humanity, the dead have lingered. Dead as alive, we are complex and emotional beings. Many and tangled are the ties that bind. Since the beginning of memory, banishers have fought to sever those ties. Death is but a trifle. It comes to us all. To haunt or be haunted. There lies the true horror. I, Charles Davenport, should know it. The haunting of New Eden scared me to death. I dearly wish I had not begged my friends to come and lift the curse. Aha. New Eden, június 7-e 1695. Tehát egy átkot akarunk I hate to see January. megtörni. To freeze my backside off in the summertime. I'd have stayed in Scotland. London wasn't much better. Look at it. As cold as a bishop's arse. And twice as white. I don't mind saying it, I'm very disappointed. Charles wasn't lying. New Eden is cold as death. You may well be disappointed. Kurva hideg van, magyarra fordítva. Brutál hideg. Ezt értitek? Úristen. Hopp, hopp. Majdnem a szemébe esett. Be at the tavern. With a hot grog. Or two. Oké. Srácok. Nem szarra gurigázik. I weary of long, boring sea voyages to grim, faraway lands. I can't remember the last time we did something else than work. After this, we should set sail somewhere warm and Az árnyom nem marad benne, ha jól látom. linger. No such place. But it's not a bad idea. Ez itt, gyerekek, ez itt nagyon jól néz ki. Ezt komolyan mondom, ez nagyon jól néz ki. Jövök már! Még a mozgás az nagyon érdekes, mert ilyen túlérzékeny nekem. Legalábbis a jobb... Ez kígyó. Le kígyó! Nagyon jól néz ki a játék. Én nem tudom, hogy a streamben mennyire fog ez átjönni. Azt a rohadt kurva élet. Jó istenedet! Még a tűz is, nézzétek meg milyen jól néz ki. Apróságok. How grim this place is. I heard you the first time, but I don't disagree. Úristen. Oké. Bajós ez az egész zene, meg minden. Oké.
think we can get through here? Sure. Let's go traipsing through the rotten fallen. Mióta... Tehát, várjatok már. Ó, fölgyullad magától, gyerekek. Looks steady enough. Aha, tehát így tudok vágni, meg dolgokat csinálni. Watch, aha. Antea, Jövök. De akkor itt mi van? Aha, még nem enged. Majd arra kell menni. Jövök! Hop. Külön utak, nem baj. No para. is it just me or are we not welcome here? Keep going. I'll find a way to meet up with you. Overeager apprentices. És akkor gondolom itt. Most, aha. Oké, én már előre gondolkodtam megint. Mert ez lehet, hogy ezt az érzékenységet a kameramozgás, mert ez nekem nagyon érzékeny. Oda kell átjutnom. Ui! Oké. Mi volt ez? Valami van. Aha. Be lehet őt. Aha. Call this a fight? Oké. Ezután be kell vennem a zsógyszert. Bazz! Oké. Oké. Everything all right down there? Most azt nem tudom, gyerekek, hogy ezért nem Souls játékszerű. Same. Egy kicsit olyan amúgy a rendszere. These spectres watching the road. Maybe. But are they keeping Isn't people he? outside town? Or are they keeping them in? Na, várjatok, közben bevezem a gyógyszert. Na. Dear cousin. Jelentem, itt vagyok. Szóval. Aha, tehát innen, aha. Tehát ezt a valakit, a kuzinját meghívták, hogy dolgozzon náluk, meg mit tudom én, és ne maradjon itt, mert ez veszélyes hely. Oké. Oké. Ezek amúgy ilyen lelkek voltak, vagy szellemszerű dolgok. Jól néz ki. Leather. Oké, miért jó az, hogy van nekem bőr? Lehet majd fejleszteni. Jó, eddig egyáltalán nem nyitott a játék, sem erre jobbra-balra, hanem csak mennyi. Oké.
Oh, na most ő harcol. Behind you! Oké. Mondjuk neked az infót idefentről, mit szólsz hozzá? As easy as falling off a box. Aha. Can't tell how long these people are dead. The original settlers, perhaps. Whoever, this doesn't bode well. Én áttörök mindent, bazd meg. Nem marad itt semmi. Hát jó, nem minden törhető, de a fontos dolgok azok törhetőek. Ezt is kipróbáltuk. Én hallok ilyen susmusokat, amik nagyon nem tetszenek most így hirtelennyire. Oké. Amúgy a játék nagyon messziről mutatja, hogy mit lehet. Halló? Aha. Time to leave for good. Well, you tried. Hú! Van kivégzés, gyerekek! Hát, túlzások, de kivégzés. Aha, tehát ezzel tudunk úgymond újra healelni, oké. Fura, csak mert most behoztak még egy új gombot, bazd meg, eddig nem ezekkel kellett. Na mindegy, de tök jó. Words will be lost in time, but I must write. Oké, tehát azt hiszi, hogy el fog tűnni, de nem. Itt van. Oké, nem tudja pontosan, hogy milyen nap van. El van átkozva ez a hely. Spoiler veszélyesen. Ha itt vagy és ezt olvasod, fuss a faszba! Nem. These people left New Eden town just a few days ago. Pár napja hagyták Going on itt. here? Ez most ugyanaz. Tehát ezek az emberek itt elmenekültek, csak egy pillanatra annyi volt nekik, hogy puk, el is mentek. Mert valami volt itt, el van átkozva, tele ilyen kis gecivel, valami szellemszerű dologgal. Úgyhogy, ja. De mi nem fosunk. A védekezésre még rá kell jönni, mert hogyha... A védekezés... Aha, várjatok ma. Aha, így már erősebb. Call this a fight. Híres utolsó mondatok, gyerekek, azért ez így... A csajunk elég kemény. Ezt nevezette harcnak. Pff, kis pöcs. Ez még csak a tutoriál csaje. Nem tudom, miért mondtam csajét, bocsika, srácok. Nálunk nem megy ez így. És ezt amúgy nem lehet meggyújtani? Van. Ó, de beszartam. Situation's worse than you thought. Let's wait to hear what Charles has to say. Még mit vártál? Mit akarsz hallani tőle, gyerek? Gyerek? Nem is gyerek, felnőtt. Oké. Empty docks in a growing settlement. Never a good sign. Are the town selectmen sitting on their arses? Isn't that what selectmen do? Bocsis, ez csak nagyon érdekes sok minden, hogy most ez, hogy mennyire részletgazdag, merre lehet menni, meddig látok el. Bocsi, hogy közben nem kommentáltam, de azért ez a látvány így, We may need to split up to cover more. olyan, mint a Dracula kastély ott a francba. Nagyon jó. A banished cadaver.
We'll see if you remember some of your teaching. If you're up for it. Always. Jaj, nézd már, még futni is lehet. Most mutatja meg, értitek? Vazzak, én már futottam vagy egy órája. De eltűhetne a gecibe onnan, mert amúgy szerettem volna csinálni egy cover fotót. Na mindegy. Aha. Hát itt csillant egy valami. Bazd meg. De itt jobbra is lehet menni, meg balra is. De akkor elmegyek jobbra. They were leaving because of disease Hop, and hop. starvation. They thought it was doomsday. I saw the same thing happen. Én ezek a bőrpofa, csak mondom. Na, ezeket az olvasmányokat el kell olvasni. Susan! Aha. Tehát napok óta nem tudja, hogy mikor ettek utoljára. A miniszter azt hazudja, nagy valószínűséggel, bár nem azért van odaírva, hogy hazudta, de hogy azt ígéri, hogy majd jönnek megmenedeni őket. De hát jönnek a betegségek. Semmi nem változik. Istenben hisznek, hogy majd ő segít, de... The town is emptying. Stay on your guard. Nem tudom, hogy ilyen helyekre be lehet-e menni. Nem lehet. Ja, igazából mentem egy kört. Na, hát ennyire sztori alapú. Game srácok, hogy nincs akkora. Oké, ez aztán fontos. Not the busiest stables I've ever seen. Hopp, hopp. No ostler Yeah, and no horses. They burned their crops and ran out of food. Itt semmi igazából. Eat the horses. Megették a lovakat. Hű. Oké. Amúgy az a logikus, hogyha itt éheztek, nem? Most srácok. Most voltunk Verónában nemrég, lóhúst esznek. Mai napig. Tehát most nincs ebbe gáz. Főleg, ha éhezel, az meg, akkor edd meg a lavat. Ha az az utolsó mencsvárad, nem? Nem ítélkezek. Na menj! Menjünk. New Aiden Town. Na ez itt mondjuk egy... Ez lesz a képe. A játéknak. A picsába, de beszartam. Mi a fasz? Van térkép? Hát eddig erről nem volt szó. Úristen, ez ilyen nagy le... Oké, lesz ebbe a játékba sok óra, úgy érzem. A welcoming committee. Let's find the inn. Let's find Charles. Oké, találjuk meg Charles-t. Charles! Az ki a tököm ott? It'll be good to see Charles and Esther again. Would you a lecture on the Hello? safety of marriage? Esther wouldn't dare. And we don't need a piece of paper to keep us together. Aye, I remember you telling her. Ó, oké. Tehát most itt nyomoznunk kell, úgymond, ki kell kérdeznünk az itt élőket, a lakosokat, hogy mi a lópikula van. Viszont ő nem ő, ha értitek, hogy mire gondolok, ő nem Charles. Itt ezen belül kell keresgetnünk. Az a felső vonal jelzi, hogy mi van. Hát egy meg, hát itt sok minden van. Egyértelmű, hogy hova megyünk, srácok? Na, hova? A temetőbe. Az az első pontunk. Ha ne agyám már. Csókolom a kezit! Ne meneküljön, öcsém, hugom, lányom! Hát, de... Tika paraszt. Hát ne szórakozzon már! Most mit fosik? Mi vagyunk a szellemvadászok? Halló? Errefele nem lehet annyira nyomozni, azt írja. De...
Minket ez most nem érdekel. Mindjárt nyomozunk tovább. No food here. Rövid és tömör. Hopp, hopp. Ez valami chest. Oh. Kíváncsi leszek, hogy ez hogy lesz, vagy mi lesz, vagy merre lesz. Oké, hát nekünk most nem erre kell menni, úgyhogy most erre nem megyünk. Visszamegyünk a nyomizós részhez. Halló? Mi az Isten csinál az? Ja, fát vág. Viszont itt az ablakban van valami, nem? De hogy lehet nyomozni? Nyimi. Csip. Csip. Amúgy, hogyha ez a csoda ember itt mögöttem, az életem nagy szerelme, mondjuk csinálná a másik oldalt ugyanezt, akkor jól működnénk, de ő nem ezt csinálja, az anyja úristennyit. Halló! You'll be the banishers then. Come too late. Így van. I'm sorry, but if poor Minister Davenport mentioned your names, I have forgotten them. Antea Duarte. This fellow here is Red McGrath. Aha, Of course. tehát igazából, I'm Lisbeth O'Hara. akkor tényleg a minisztérium küldött Minister minket. said you'd have questions. Well, What do you do What here? are you doing out here? Miért Most people jössz ki? stay indoors. since you ask, I came to town to buy a remedy for Mistress Fitcher. My sister has a sore leg. The salve eases her discomfort. We have a small farm some miles from here. And yes, the curse sits there too. Ó, ott is baj van a farmon. Could you point us to the tavern? We're expected. The King's Arms. I'll not point it out to you as I disapprove of drinking. It's the large building next to the gallows. Oké. You may have your time back, with my thanks. Well, thank the Lord for that. Oké, a nyomozásunk eléggé jó, úton halad. Júj. Majd arra kell menni. Adjon Isten! Day, sir. És tényleg majdnem azt mondta. School's banishers, I take it. És ő is. Antea Duarte. This is Red McGrath. Hugh Bachelor. The governor had me prepare the schoolhouse for your comfort. It has fallen out of use. Will that be all? Hol vannak a Where are gyerekek? the children? Ez amúgy jó kérdés. Several died of fever. Ó, We could see disaster coming. We thought we'd have to bury them all. We sent the Meghaltak. children to safety. Sokan meghaltak nagyon. We sent them away. That can't have been easy. It can't be easy now. No. No, it is not. We're expected at the tavern. Where might we find it? The King's Arm. You can't miss it, for the lamps are lit. Igazából ő is ugyanazt The mondja. school is now a bunkhouse, and the meeting house cold and dark. But the tavern shines yet. Well then, let us be thankful for small mercies. Farewell, Mr. Bachelor, and you may wish us luck. Good luck, then, to the both of you. Köszönjük szépen, jó fej vagy, tesa. Nagyon sok gyerek elhunyt. It's closed by the government. Oh, lezárt terület. Oké. Okay. Oké. Okay. Gyere!
Csókolom! I must take a moment by myself. Excuse me. Jaj, magammal kell foglalkoznom egy kicsit, nem veled? There's the inn. There is the inn. Tudtam, hogy itt van, mert ugye azt mondta, hogy a... Aha. Várjatok. Az akasztófa mellett azt mondta. Hát és ez itt akasztófa, vagy hát ilyen, gondolom akasztani is tudnak rajta. Mi ez a zeneváltozás? Csesszétek meg. És itt van ugye az Inner Tavern. Az Inner kocsmája. Bocsi srácok, de azért még itt egy kicsit körbejárkálnék, hát ha van valami jó kis loot. Még fosok egy kígyómarástól, azt azért ugye elmondanám, mert folyamat hallom a kígyókat. Jó van, Pityu, gyere! Gyere, Pityu! Oké. The cemetery is closed by order of the government. Oké, bezárták a temetőt a kormány parancsára. Ez meg ugyanaz. Le vannak zárva a házak. In hours of darkness, stay in your homes. No discord, no torment. Oké, tehát kijárási tilalom van. The first resort of every self-respecting oppressor. Adjon Isten! Charlie, we're here. Your prayers are answered. Pour us a drink. Finally. Banisher, please come in. As it is cold, your serving woman may sit while we talk. I'm the help. She's the boss. You're not Charles. Hoppácska. My A name nő a is főnök. Duarte. This is my partner, Red McWraith. Good day to you, sirs, madam. Now, Azt hitték, hogy egy csávó az úr. Hogyha való életből akarnék ilyet mondani, srácok, bárhova megyünk külföldön, egyből hozzám fordul mindenki, bazzak, hogy ezt meg mit szeretné rendelni, stb. Én meg így... Nem. Asszonykám szeretne, ő az. Nem ő az úr, csak ő szeret rendelgetni. what's left of us? Why is Charles not here? Mi ez az elfordulás? Sorry for your loss. We'll do what we can for his widow. The Reverend is dead. Hoppácska. When? How? A terrible tragedy. Though our faith sustains us, we are still very much in shock. Our shock at Reverend Davenport's killing is so great that we must sit here in comfort, losing precious time. As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility. Look at us, sat here waiting to meet the same fate. We could all be miles away by now. You lot do what you want. I intend living. The esteemed select woman can be brusque. Forgive her. And rest assured that her aptitudes far outweigh her manners. Or lack thereof. Her point still stands, Fairfax. Sitting here, doing nothing, we are as lambs to the slaughter. The Banishers are here. Surely with their expertise we may yet prevail. Then I shall leave you and your expertise in ghosts and devils to find out. My expertise in blood and battle is of little use. Mistress Duarte, if I can be of service, yous may visit me at home. On the other side of the street, as it were. Nekem gyanúsak itt az emberek. Or shall you stay? For myself, I'll stay. Our company has suffered terribly. But we are worth saving. And now that you are here, save it we shall. Please, accept my sincerest condolences for the loss of your friend. We feel the loss of our minister so very keenly.
Charles Davenport was a man of great knowledge and devotion. The pride, indeed, of New Eden. It discommodes me greatly to remember how we found his body in the cemetery. Indeed, it distresses me yet further to tell you that we do not know what so tragically cost him his life. What do you think happened? Szerinted mi történt, tesó? It's a little use. It is evident, however, that Charles's unexpected death is linked to his investigation of the curse. In the minister's absence, I try, in all humility, to protect us all, body and soul, from our ongoing peril. You see, in my youth, I too was something of a demonologist. Rather a good one, if I say so myself. We're not demonologists, and neither was Charles. Is his widow Esther taking visitors? The widow Davenport is at home, and does not much venture out. Her house overlooks the dock. I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused. He preferred the village life. Speak to her, if she'll see you. But she knows no more than we do about how her husband died. What can you tell me about the curse? I can tell you that it has been our misery for many long months now. And I can tell you that it worstens by the increment. First, there was pestilence and disease. Then came the nightmares. Then came madness. In the end came death. And death remains. But in all honesty, I think the weather is the worst part. This never-ending winter hangs heavy on us all. Worse yet, it traps us here. Aha. Tehát a legrosszabb az egész átokba, hogy az időjárás szar. Tehát befagy a víz, nem tudnak elmenekülni, tiszta hó, minden, be van fagyva minden, nem tudnak elmenni innen, pedig elmennének. What do you think caused the curse? In my humble opinion, I'll point to the obvious. The abyss disgorges its spawn upon New Eden, bent on making God's poor creatures suffer. As to the nature of the demon, that's what we're paying you to find out. Our late friend Charles faced a Herculean task and acquitted himself with honor. You will have to do far better than that. Our contract stands. If you'll have it, yes. Our contract stands for Charles. All right. For Charles. Why is town so... Sok kérdésünk van most. Of those who did not die, we are the few who stayed. Though our motivations may differ, all who remain have shown extraordinary faith and courage in the face of our adversity. De hová Those who mentek? left, where did they go? Boston, outlying settlements. Anywhere, everywhere. Although, as you may have heard, the weather has likely closed the roads. Some believe the path through the dark woods offers salvation. I do not. I believe we must stand our ground. Will they return when the curse is lifted? I Nem hiszem. fervently hope so. Ö, They have homes here. But we sent the children away some time ago, and many could not live with their absence. If we do not A resolve faszom this jönne vissza, situation, miután ezt itt the eltisztítottuk. community of New Eden shall be broken, perhaps forever. You're a demonologist, you say? I am that, like my father was before me. Faith and science are our twin compasses, you see, to a deeper understanding of the secrets Az apja volt of ilyen God's démonűző. great and pleasant land, and those who threaten it. And what have your compasses told you about the curse? És az ilyen They have démonológus. told me that Reverend Davenport was better placed than I to solve our problem. Which is why you're here. We agreed it. I shall stand for the company, I said, as the moral authority
the anchor, Csávó, hogy unja hátul. as Charles and his banishers lift the curse. Heroic work all round. Indeed it is, madam. Indeed it is. But we do it all the same. Because we must. Aye. Because we must. Thank you. Azt nem tudom, hogy ezeknek most is volt egy választási lehetőség a két szöveg közül, és hogy ennek van-e bármi későbbi kimenetele, hogy most rossz irányba mentem, jó irányba mentem. Én ezt nem tudom, hogy most ez ilyen választós játék lenne, vagy igazából csak két duma van. Azt jó van az úgy. Tudtam én, hogy erre kell jönni? Gyere, Pityu! Utcu neki. És hát várjatok már, föl lehet menni. Nem raboltunk ki senkit, nem fognak róla tudni, mi se tudjuk, hogy mi van, de most igen. Aha, most mutatja, amit eddig is figyeltem. Arra kell menni, amerre van ez a jelölő. De én úgy emlékszem, hogy azt mondta, hogy nem mondom azt, hogy idióták. Kop, kop. Most még csak a feltérképezés van, srácok. Még most ismerkedünk a környékbeliekkel. Meg kell először tudni, hogy mi folyik egyáltalán itt. Szevasz. Ő itt a pasi mögöttem. De nem tudhat senki róla. I've barely slept for fear you would not come. Ne fossá, itt vagyok. Would God even allow me to drag you into these dark times? Esther, you're not alone now. Itt vagyunk. We're here. I'm so sorry we didn't get here on time. Truly. I know. Charles kept saying it. Have faith. They will come. If only he had kept his faith himself. What happened to him? Na most megtudjuk, hogy miért. Just one more victim of the curse of New Eden. You know how he is. Was. Restless. Impatient. It's not that he gave up on you, his friends, but that he could wait no more. I believe he tried to lift the curse. I too have questions, but I have no answers. Nor do I now have a husband. Is there anything we should know about? Lord, deliver me, for I cannot endure this. I cannot endure it, and Charles does not deserve it. Anything at all, Esther. Please. I have felt Charles present about the house. His ghost lingers. He needs help. If he's here, I promise I will know no rest until he has his. You can count on us. We'll start with the house. Charles's papers are gathered in his office. Take what you need. Thank you, Esther. Oké, majd akkor a házból valami papírokat meg kell keresnünk. Így kezdjük az egészet. You know, before all this. Before the curse? It was a busy and exciting time.
Charles immersed himself in the community here. He had a hand in everything. The people came to rely on him. I'm sure they look to someone else now, but I can't imagine it's the same. What can you tell me about the esteemed Governor Haskell? Fairfax Haskell is well read and educated, but at times his back can be too stiff. He shares Charles's interest in the unknown, but his passion seems less than practical. He's an academic. Still, good to know our patron has some understanding of our work. We met the captain, too, along with the huntress, Thickskin. Do you know them? I find Thickskin Newsmith's manner a little frightening, but I think she has a good heart. A fine hunter by all accounts. Captain Pennington comes with a reputation for soldiering. He comports himself with a wry dignity, but I suspect that beneath it all, he's just sad. Charles thought so too. There are wounds beneath Saul Pennington's armor, he said, that time and God have not yet healed. We'll take a look at them, if that's all right. Na, most körbenézünk. May I be of any help? Stay put. Move. Portré! Ó, oké. Oké. Find the way. Tehát így akkor el tudjuk mondani, vagy így... Tehát egy karaktert így tök jó be lehet... Olyan, mint az elemvégben, ugye. Fel kell térképezni így az embert, hogy akkor most ő mit mondott. Purcell. Bazd meg, fordultam egy 360-at, Getszó. These days I lack the heart to play. Can't believe you brought your pianoforte to New England. It cost a fortune. But you cannot part a pianist from their beloved keys. Igen, majd érsön. Igen. Okay. I didn't know Eleanor and Charles were still in touch. The St. Paul Brotherhood is a tie that binds. Charles was so eager to continue his research here in New Eden. If only we had known what would befall us. Have you received other visitors? Most dare not leave their homes. Although Mr. Bachelor came to see me. That was nice of him. Tehát ez a csávó át akart jönni, akivel ugye beszéltünk. Where are you staying, my dears? The governor had a room prepared for us in the school. The schoolhouse. Wouldn't you rather stay here? You'd be more comfortable. Very kind, but a long day ahead of us. Don't want to bother you. I don't have much. But promise me you'll come for dinner tomorrow. For old time's sake. Of course. Fura dolgok vannak itt, azt azért elmondanám. Nekem nem tetszik amúgy ez a csaj. Abban a szempontból, hogy szerintem valamit eltitkol. Akármennyire bír minket. De azt Alfa se tudja, lehet, hogy tök normális. Aha. Ennyi levél?
Ha ez Charles írta. Oké. Nem, hogy szeretik egymást. Oké, ez szerelmi levelek amúgy, srácok. Levelet írt mindig. Az baj, már nem tudom, hogy hol kezdtem. Ezt szerintem olvastam. Jó. How pleasant to see these old familiar things from your house in London. That porcelain saw many a dinner-turned lecture with Charles. I miss him so. So do we, Esther. Oké. Na. Charles is still here and Esther is completely distraught. She lost him, and now he's back, a ghastly figure. It must be unbearable. Faith always was his beacon in the darkness. Aha. In people as much as in God. He's a good man. Jó ember volt. I can still picture him crafting your very first Bane ring. You sound much more fond of the moment now than you were back then. Bit green for an actual haunting, you said. You were. Still, you did all right. Ez mi az Isten? Chess! De miért? Miért tartotta ezt That's from így? the set he taught me with. I'd know it anywhere. Did he keep it to remind him of his favourite? Or to Okay. remind him that he had yet to beat me. Világtérkép. Ezt nem tudom, hogy méri, hogy meg lehet nézni. Remember when he started to wear these to look wiser and older? He was hiding his hair loss. Tehát kopasz lett, vagy kevés hajja volt? Oké. Azt kell majd felszednem. Ezek nem annyira fontos dolgok, de azért jó, hogyha tudunk dolgokat. Oh. Occult book. Na, nézzük. Job 7. Eljöttek érte az álmába. Charles's notes mention Job, chapter 7, verses 13 to 15. Hopp, hopp, ott kiesett I'll look for valami. that reference. Red, you dropped something. Valami leesett, tesa. Ja, majd én lehajolok nőként. These notes are erratic ramblings. Charles was worried about the curse plaguing the settlers' dreams. How malicious is this curse, tormenting people in their beds? Oké, menjünk a hálószobába.
Ez egy ilyen gyűjthető elem szerintem. A sztorival persze. Silver brosh. Huh. Charles always wore this brooch. His things are untouched. Nothing's moved. Minden tényleg olyan, mint hogyha ilyen teljesen tisztán lenne tartva. Remember how they used to argue Minden rendben books van. we hadn't read, like we weren't there? De mennyi könyve van amúgy a csávónak? I'd always let my mind wander. Persze, hogy jobb oldali. Aha. Ez egy recept volt, vagy hát egy orvosnak a javaslata, hogy mit hogyan kéne venni. Oké. Ez most a tesójának megírt levele, hogy a Charles meghalt, ugye? Esther couldn't attend Charles's burial. Poor woman. That's terrible for her. Esther never got to say farewell to Charles. They could have made him manifest. Now that we know why he might be back, we should go investigate the cemetery where he was found. Esther, I'm sorry to trouble you once more. How may I help? A lényeg az... már nem ez a feladat, csak itt most én levezetem még akkor teljesen. This all feels so unreal. Just one more nightmare from which I cannot wake. It seems so now, but that will change. I promise. Was there something I should have done differently? Did I fail him? Did I fail Charles? None of this is your fault. I do not want to believe he is gone. He cannot be gone. I do not permit him to be gone. You're in pain, and that might have brought him back. Maybe he lingers because you suffer. We'll do what we can to ease your pain. And we'll do what we can for Charles. De most vissza tudjuk hozni a halálból? Has the curse brought with it nightmares? Yes. I've had nightmares. I suspect we all have. Charles warned that something was stalking our dreams. That it had a use for us. That we needed to fight it with all God's might. But now Charles is gone, and my nightmares have changed. In my sleep I see my husband falling, screaming into the abyss. All hear him. None respond. He plummets on into the bottomless pit. Poor Charles. Azóta meg neki vannak rémálva, hogy Charles-szal szembe. A Charles-szal álmodik. Please be careful. Ne izguljál. Megoldjuk. Na mutasd magad! Erre csak ki lehet menni rövidítés. Ha? What will you do for my Charles? Hát... mit csináljunk? If he's present, we'll find him. Then we'll ask him what he wants us to do. Must I see him too? First, let's find out what happened. After that, we'll see. Best get started. Akar vele beszélni. Akarja látni. Nekünk meg ugye nagyon sok kérdésünk van még amúgy vele kapcsolatban. Bőzlet nekem te! Nem kicsit. I doubt it. But I'll do my work all the same. We came here to help Charles and help Charles with Shell. Oh. Ask around. See what people will tell you. I'll go to the cemetery and do the same. Oké. Vigyázzunk egymásra, jó?
Ő megkérdez mindenkit még a faluba. Aye. You too. Mi meg elmegyünk a temetőbe, és ott kérdezősködünk. Oké. Paris shop. Ha menjünk ma a picsába. Nézzük már meg, hogy mit tud. Paris shop. Ha most engem ez érdekel. Paris! Hop hop. The docks are closed for sabotage. Okay, fasza. Be warned. I need but cry out, and help shall come in an instant. Hát te egy tipikus köcsög angol vagy. Elnézést az angoloktól. Minister Davenport's banisher. Ez a pök handy. I'm so sorry. Davenport. His death has shaken us all. Welcome to New Eden. I'm afraid you find us at our worst. We're banishers. There's nowhere else we'd rather be. And you are? I, madam, am Squire Sincere Paris, travelling merchant, stuck in this cursed place and eager to be somewhere else. Tell me about the curse, if you will. I'll tell you this. Those who dare defy the curse are brave indeed, and, I fear, foolish. Banishing is a job, sir. And to do it, I need detail. If you please. A banisher must have charms. Trinkets, I mean, of protection. If you have a surplus, I'd happily relieve you of your burden. Ez nem így működik egy That's sem. not how it works. I investigate hauntings, and when I know why the ghost is here and where it hides, I banish it. I do not sell trinkets. What about those rings you wear? I made them. They are mine. They only have power if the wearer has training. Nightmares. Do you get them too? Ennek a rémálomnak lesz amúgy a köze hozzá. But we all have bad dreams. Mindenkinek. Tehát az egész faluba. I dream someone watches me sleep. I sometimes fancy she's present when I'm awake. She never speaks, nor moves. She seems to wish me no harm. She just stands there, watching me, waiting, taking my measure. Does she manifest at a particular hour? If she does, I have no way of knowing it, unable as we are in this interminable grey to tell day from night. Well, there you are. Information on the curse, as per your request. I won't even charge you for it. You're leaving town? As soon as possible. Did you arrive by sea? Igen. A ship lies at anchor in the bay. Perhaps a captain would take me and my wares to... El akar menni amilyen gyorsan csak lehet, viszont ugye... Refused to dock, and I suspect they'll leave on the next available tide. We rode ourselves ashore. Might I ask where you abandoned this? Most megyünk még el. Along the coast, Akkor viszont ő by se. a path remarkable for its angry specters and bloody corpses. If you wish to make the sailing, I hope your wares can swim. Na mutasd. Care to trade? Most of my goods are already packed, but I never refuse a deal. Oh. Mit tudom én, vegyünk. Annyink van, mint a szemét. Nem tudom, mikre jók ezek, de nem baj. I bid you good day, Squire Paris, and thank you for your time. A pleasure, Mistress Duarte. Do be careful. Úgyis arra kell menni.
Most meg ide kinézünk, hogy van-e itt valami. Ott volt lent egy cucli-mucli. Ez valamiért itt lóg kint, nem tudom, hogy miért, ez para. Nem tudom, hogy ez miért lógott ott így ki. Hopp, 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 hopp. Oké. Oké. Király! Hát van itt az élőút. Hopp, hopp. Ó, ezek meg a hajók, akik bent vannak, beérkeztek. Tip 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 tip. Ó, tehát itt a tűz volt, aha. Tip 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 tip. És pont erre van, haha. Jó. Ez mi? A wisp. So close to town. Mik ezek a zenei? Hirtelen abba hagyom a dolgot. Azt mondod, hogy be van zárva? Már nincs. Where are you leading me? Hova vezethet ez a szellem kopac? Dodge! More of you? Too slow. Too slow. Gyere csak ide! Hú-hú! Azt hiszi amúgy, hogy ez izé, de nagy lófasz. Mik ezek? Szólok? És ezeket valahogy így... Ne. Nem. Akkor csak el lehet adni, gondolom. Menő. Most of these people died fighting. Someone didn't want them here. Hajjibő! Oké. Hát most föl vagy lemenjek? Igazából szerintem teljesen... Hopp. Lagomba. Huff, fungus. Marked by ghost. Oh. Okay. I've seen more graves here than I've met settlers. Oké, biztos, hogy lefele kell menni, ezt most mondom. Hopp. De itt volt a jelzés, baszki. Nem áll! Everyone buried here died in 1677. Aha. A previous epidemic? Az előző epidemik volt ez? 1677-ben van mindenki eltemet, valami fura.
Vagy nem gondoljátok? Nagy valószínűséggel, hogy akkor voltak az előző ilyen. Arany? Wow! Most 1000 fele lehet menni, a tököm ki van. Hopp, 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 hopp. Ja, na. Na nézzük! Memory lingers here. I might be able to reveal it. Aha. Ilyen kell. Ahhoz. If I mix the stones I found with seashore candle, that might do it. Kell gyűjtenünk ahhoz, hogy ezt az egész szart meg tudjuk. Ez kell. Ez mi az Isten? Ezek mik voltak? Nem is akartak bántani. Hufflepuff. Okay. Oké, a lényeg az, hogy szerintem lent van az utolsó rész, amit meg kell találnunk itt lent. Many dead in more recent years. There should be seashore candle near the water. Charles, itt van a Charlesnak a... Why didn't you wait for us, old friend? I swear I'll make it up to you. És itt van. Perform rituale. Oké, nem baj, hogyha többet is gyűjtünk, nem? Tehát ezzel tudjuk az egész rituálit elindítani. Tehát ezzel a növényel, illetve az aranyszarra. Oké, már megint be kell vennem a gyógyszert. Az Isten verje meg. Pillanat a kérdéses srácok. Hufflepuff. Itt gondolom nem tudok felugrani, itt leugrani lehet csak. Hopp, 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 hopp. Oké. Oké. Rituáléhoz érkezünk. Na mutasd! Perform ritual do not should be performed. Performing ritual consumes resource even if you select. Okay. Perform hawking ritual. Spectre of appear. Na várjátok, gyors beveszem a gyógyszert, aztán akkor gyors ezek közül választunk egyet.
Na, itt is vagyok, srácok, bocsika. Arra gudjatok, csak muszáj bevennem óránként, most be kell állítanom még egyszer az órát. 1 óra múlva. Oké. De ezzel tudunk fejlődni akkor most, ezek szerint? Vagy nem? Ritual failed. Oké. Nagyon jó. Oké, akkor nem. Ez a jó. In each stain hides a story. Ritual failed. In the name of the Lord, I command you. Be gone from this place! You do not command me, clergyman. Who are you, ghost? Elbasztam. Unveil yourself! Well, since you ask so politely... Who are you? I am everything you've ever feared. The woman in white. Be gone! You have no shell! Ez Chelsea jobbra, csak mondom, ha véletlenül valaki nem olvasna a nevét. No, but neither do you. Az a könyv, az kelleni fog szerintem. A picsába bele. És itt a könyv. That thing he faced. What was it? Aha. Ez Charlesnak a bibliája. The tie that binds his ghost. With it, I can make him manifest. Back to his grave, then. Aha, tehát hozzá kell mennünk. Hú, hol is volt? Itt volt, ugye? Szia, Szem! Nagyon szépen köszönjük, ismételte! 37 hónapja támogatsz minket, szerintem te vagy a legmenőbb ember eme földön. Nagyon király vagy. Köszönjük szépen. Aztán kitartás, hogyha munka, vagy nem tudom, program van, vagy valami. Úgyhogy kitartás. Köszönjük szépen, nagyon király vagy. Force courage to appear. Now is a good time for we old friends to talk. We've come too far, Red and I, not to see you one last time. Your pupil has become the master. If we fight, I'll beat you. Oh. Come on, Charles. Join me now. Tudom, hogy itt vagy. I know you're here. Na, Charles, gyere már. Nagyon menőn néz ki, srácok. Rohadt jó. Itt van Charles. You know me, Ghost. I only wish to talk.
Esther worries. Charles, szevasz. Antea. Here. At last. Oh, poor Esther. I'm so sorry, my friend. So sorry. Jó, Szem. Köszike. Ma még úgyis lesz stream. What's going on here? Sad to say, dear. Kitartást. Szép napot. Köszönjük szépen még egyszer. And it cost me my life. Is Red with you? There is no time to waste. Before you died, you investigated the curse. Igen. What did you learn? Na, mit nyomoztál Our ki? enemy is deceptive and merciless. That we should not underestimate its power. We? I am dead, dearest Antea. But I am a banisher yet. I may still teach you. If I allow you, which I do not. Antea, do not repeat my mistakes. If a nightmare curses New Eden, you need all the help you can get. Its presence felt strongest in the meeting house. Perhaps the light of God there forced it to fight its ground. I had the building closed. The worst of the malevolence is contained, but it won't stay locked up for long. We'll banish it, Red and I. Our good friend's death shall not go unpunished. Be warned. This nightmare is too angry to be persuaded, and too powerful to be destroyed. Your death pains us greatly. Your return pains me too. I know. For my part, I'm glad to have seen you one last time. To have had the chance. Az úgy milyen durva lenne, nem? I thought nightmares were a myth. A nightmare is the rarest of ghosts. A powerful, insidious spirit, birthed by tragedy most dreadful. How do I banish it? There is meager wisdom in the texts. What little there is says it cannot be banished at all. If it's a ghost, I can't banish it. You took notes, I suppose? Where might I find them? They vanished. In the days before my death. Perhaps I mislaid them. Esik az eső, láttatok a ruhán, hogy ráesett a csepp, és hogy milyen szépen átívódott, ott volt a folt, nagyon menő. Apróság, de ezek tök jó dolgok. Persze a lábnyomért még nagyon-nagyon nem. Az nem nagy hiba volt. The threat was rising. Despair growing. There were so many dead and dead. Aha, nem bírt már várni. Nem tudta, hogy mennyit kell még várni, de mindenki halt meg körülötte. So many afflicted souls. És nem tudott várni, és ezért meghalt. Gyenge volt egyedül hozzá. Pedig amúgy, hogyha így hárman összefogunk... What prompted it, I do not know. Nor do I know when. A zene amúgy nagyon fura így, hogy így hirtelen abban marad. Mindenféle előjel nélkül, és akkor csak úgy... megy tovább egy másik. So, a ghost. This one is different. Implacable. Very clever. Many magnitudes more ferocious than a spectre. And just as relentless. How did this nightmare kill you? I believed that I could come to the cemetery and make it manifest. To my initial delight, it worked. I now suspect it came by choice. It seemed amused, as if it were a pleasant game to weigh my measure as a man. What did it look like? I don't know. When it manifested, it appeared as Esther. My dear Esther. I did not see its true face, but I heard a woman. Not Esther, someone else. Oh! She was laughing. I felt her gaze. My heart froze. I died.
The spirit is vengeance pure. The ghost of one who was terribly wronged. I've heard your warning. You can go. No, I must remain. Esther needs my protection. My flock needs me too. You know how this works. You know I won't allow that. I am still myself, Antea. With time, I'll grow stronger. I can help you. The longer you haunt Esther, the hungrier you'll be. You know this. This is different. I'm the Reverend Charles Davenport, your friend and mentor. És meghaltál, mentorom. You know I am a good man. I knew you. You were a good man. Now you are a ghost, and I cannot let that stand. But I swear it, the nightmare will end, and Red and I shall do the ending. Charles Davenport was a good man, and a fine mentor. And you a fine student, though you took a hard line. I never could unpick that from your character. Ő volt a mi mentorunk, a Charles, így már oké. Life has tempered my steel. Death and the manner of it has made you the very thing you once opposed. Goodbye, Charles. Peace on your soul, remembrance on your... Tehát most már nem fog soha többet Wait for what? visszajönni. We're banishers. Death to the dead. Let Esther choose for herself. Még egy utolsó találkozást azért, na. Please don't ask me to do that. Esther. Tehát a lelket el fogjuk tüntetni, tehát ő mostantól kezdve már nem fog jönni vissza. Viszont legalább még egy utolsó találkozás, na. Oh dear Lord, Charles, why are you here? Why have you come back? You must leave, please. I must stay. I must protect you. The thing in the meeting house feeds on our torment. I should have known better. I know better now. Antea, give Charlie the ascent he deserves. Charles Davenport, you have no reason to stay. Már nincs oka, hogy itt maradjon. Let Esther grieve in peace. Save her, my friends. And save yourselves. Save them all. Oh. I'll walk Esther home. I'll do it. The women can talk. Then all the way to the schoolhouse and make the bed. Charles is at rest now. Antea gave him the care he needed. Megöltük amúgy a mentorunkat, a barátunkat. Vagy hát nem megöltük, mert meghalt már, csak ugye a lelke most már teljes mértékben eltűnt. De ennek így kellett lennie, srácok, ezt higgyétek el. Where do you think he is now? Nem jó az, hogyha szellemek itt járkálnak. I don't know. I miss the warmth of his hands. His calm presence in our house. If I close my eyes, I can picture him. He's in a place where sunlight chases the snow away. It is warm. Hülye, ne csinálj ilyen mozdulatokat, melyik utánad? The sheets are cleaned and pressed and folded. Nothing can ever be the matter. You're right. He's at peace, and you deserve to rest.
Hű. Azért ez így a temetőbe vezető út a házunk mögött, az úgy... Hát én a francokat, én nem tudnék így lakni. Hát ki tudja, mikor jön be egy szellem hozzám. I'll miss him dearly. Tomorrow we'll continue investigating the curse. Aha, tehát most Good alvás. night, Esther. I'm glad you are here. Both of you. We need you. Good night, my dear. Jó, jó. Oké. Tehát, merre van az a schoolhouse? Ezeket most elolvastuk mindet, akkor miért maradt itt? Nem értem. Kár, hogy nem tűnnek el. Jövök már! Oké. Sókolom. Good day to you, madam. Antea Duarte is my name. May I ask yours? Duarte? Duarte? You came with the Banisher, did you not? Így van. I am the Banisher. I am the Banisher. Right. So you're the face of hope, are you? You're what my tithes are buying. Let me have a look at you. Oh, right. Well, I hope I'm wrong. Bathsheba Ingersoll, or I was last time I looked. What can you tell me about the curse? Did Haskell not lay it out? We freeze, and at the same time, we rot. Minister Davenport said he'd summoned the best banisher there is. Can you lift the curse? In my experience, most curses are actually hauntings. And while ghosts are treacherous, they're not invincible. Well, I'd like to tell you I find that a comfort, but I'm afraid I would be lying. It may seem like an odd question, but may I ask if the curse has brought you bad dreams? Every time I close my eyes, I'm in the Hoppa. store. Coins fall from the ceiling, only a few at first. When they hit the floor, they break. Like rotten teeth. Oh. Finger bones, perhaps. The trickle becomes rain. A cascade smashing down to flood the store. I try to flee, but the flood rises too fast. I drown in shards of broken bone. There. Aren't you glad you asked? What can you tell me about the town meeting house? The minister closed it down. Said it was dangerous. Imagine. Worship is dangerous now. Do you remember when and why? The when is difficult to say. I admit I've lost track of time with the dullness of the days. Tell me about your store. Why? Would you like to buy some china? Some porcelana? A linen dress? That's about all we have left. You'll be shocked to learn that there is little demand for the finer things in life, and we have next to no supply of the staples. I should have gone when I had the chance. I suppose beneath it all, I'm an optimist. And that makes me a fool. Goodbye. A very good day to you, madam. You're optimistic too, then. Aren't we the fools? Fura. Teljesen rossz irány, nagyon jó. Mert már beszéltünk. Értitek? Bejöttem, és az az első, hogy mindent ellopok a gecibe. Ez a hülye nyomja ezt, mondom, mi az Isten ez a zene?
We did the right thing. Charles was our friend. I love you, Red McWraith. Hoppácska. But? But? Mindig van egy When de. it comes to ghosts, your heart makes you reckless. It's dangerous. Muszáj egy kicsit erősödnie. You really about to banish Charles? Charles would have done the same for your ghost or mine. I hope he'd have at least hesitated. Charles was a good man, full of love. Banishing his ghost wouldn't have been easy, but it would have been right. Ghosts only bring misery, Red. Make no mistake, they steal life's essence from the living. Mondjuk az a tűz az nagyon érdekes, mert nagyon életűnek tűnik. Olyan, mint hogyha az nem is gép lenne. Ez valami trükk lenne? The dead have no business with the living. Letting go is hard, even for the dead. Dies bound fast. And we are paid to cut the knot. Would you banish me? If it came to... You'll not escape me so easy. You I would bring back from the dead. No. That's not funny. I'd fill you with fresh essence. I'd give you so much essence you'd return bloated with life. Steal Őt visszahozna. to feed my ghost. You wouldn't. Legyünk romantikusak? Legyünk romantikusak. Most ez milyen válasz már, hogy hát és utána megölnének újra. Mondjuk poénkodjunk inkább? Nem. You're a scruffy-headed lout, Red McWraith, and I will never let you go. Over my dead body, mister. Thought I was meant to be the soft-hearted one. You are. Do you think Charles was right? This thing in the meeting house could be how did he call it? A nightmare? I really hope not. Such entities are legendary ghosts, even for banishers. We'll see tomorrow. Now, to sleep. This was a dreadful day. Poor Charles. Á, nagyon. A csávó gyenge. Poor Esther. Aye, poor Esther. Ez most az álom lesz, gondolom. What the? És a csaj eltűnt. Antea, she took her firebane. She says I'm the reckless one. Na srácok! Innen fogjuk. Most nem lehet még kilépni? Innen fogjuk folytatni amúgy, srácok. Én most itt kilépek. Where are you? You're hardly in the meeting house, are you? Azért keményen néz ki, de ez amúgy egy álom lesz. Na jó, azt még végignyomjuk a faszomat. Az a baj, hogy nehéz letenni egy ilyen játékot, mert nekem ez nagyon bejön. Ez rémálom, ez nem valóság, srácok. Ez tudja, hogy egy rémálom. Who's there? Antea? Why would you go up there alone? Open. Antea! Mennyivel másabb a mozgása amúgy a karakternek. Have seen Antea, have you? Bár én ugyanazt nyomom, haha. Boss and all, but you could have included me.
Jó van, már maradjál már abba. Nem kell ennyit ütögetni. Hát hülye vagy? Ez a fehér ruhás nő lesz, bassza meg. A srácok, nagy a baj, ez nem állam lesz. See how they run, see how they... Mi folyik itt? Oh. Blind. All blind. Red, can't you see? We never stood a chance. Antea, you hurt? Where are you? Tehát nem látjuk, de látjuk. Mi történik? My love. What happened? Mi az Isten? Meghalt a csaj. Meghalt a csaj este. I'm here, my love. How mundane. Show yourself. God came to the man in a dream and said, "Behold, thou art dead." But the man had done nothing wrong and said, Lord, wilt thou also slay the righteous? What? Tudjátok, min fogok beszarni amúgy? Hogyha még kiderül, hogy ez csak az izé, bazd meg. "Will you slay the righteous?" Bazd meg, de hogy néz ki? I bring you aid. Hogy néz ki? There is no aid. There is only dereliction. Where's Antea? What have you done with her? Azt a kurva élet. Lady, if you hurt her... You cling to love, a fool to the last. There is no love. There is only defilement. Mi a fasz? No. What? De kicsit erős ez a szar. Ja, én közben csinálom itt a fotókat majd a következő részekhez. Bocsika srácok, azt látjátok ott fölül. Mi a... Your lover will betray you too. We are not your enemy. Hú! Oké. Hát erre nem gondoltam, hogy ilyen gyorsan már itt. Lehet, hogy meg lesz a halálunk. Nem tudod, hogy én ki vagyok? There's no need to fight. Nem tudja, hogy ki vagyok amúgy. Lajszoppin nevelkedtem! De te nem tudod! Mert csak egy kurva szellem vagy! Rájöttem a mozgásodra, kisköcsög! Az a baj, hogy még erre nem jöttem rá, hogy kéne tökéletesen védekezni. Úgyhogy bízok benne, hogy szerintem meghaltunk. Nem biztos. Where's Antea? If you... You'll
come to her Vagy csak az első fázis. There is no aid. There is only retribution. Give him back. Oh. How touching. You come to claim your man. You think you love him. You do not. There, in the dark of your marrow, there is no love. Only betrayal. I offer you a trade. He stays and you leave with your life. I'll bargain with no ghost. You have a brain, yet you think with your idiot heart. You're weak. És megvéd minket. Oh! Nem, akkor ezek szerint nem véd meg minket, mert meghal. Úristen gyerekek, mi a ló? Nagy a baj, gyerekek. Megöltöd a szerelmünket, neked véged. Will you come to her aid now when all is lost? If you do, I'll be waiting. És most a bosszúra vágyik. Mármint, hogy mert tudja, hogy eljövünk és megbosszuljuk. Ez a játék most kezdődött el, srácok! 1 óra 49 perc, ez csak felvezető volt, ez az alapismeretek, hogy mi folyik itt. Ez most indul, hát ez zseni! Imádom. Meghalt a csaj. Outside time, drowning in the gloom, he spoke her name. Ez most kezdődik, beszarok! Úristen gyerekek! Azt a kurva élet! Micsoda kezdés ettől! Instead, he screamed, soundless, to the cold and silent waters. Out beyond the black veil of death, something heard his cries and reached for him. Most várjatok, most... Ez csak egy rémálom volt, nem hiszem. Nem. Let her go. Take me instead. Let her go. Ez ki a tököm? Ah, you're awake. Seeker. Who are you? She who rescued you. Tended you for days on end. Weeks, maybe. Weeks? Oh, God. What have I done? Get your strength back before you beat yourself up. She's dead. Akkor valós volt, amit láttunk. Oké. Yes. That's why you're here. And why I was sent to look after you. Who are you? I feel like we've met, but I'm sure we have not. I feel like I know you forever. But do I? You're confused. It's normal. You've been near killed by a nightmare, you've lost your beloved, and now you've a witch by your sickbed. Witch? Witch. I go by Seeker. Find the banisher. Aha, tehát ő keresi. Aha. Tend him, and answer any questions he asks you before you leave him be. Does it matter? Ó, bassza meg! Of course it matters. Means you're alive, and you Pont úgy vakartam meg a hátamat, és a melkasomat, hogy benyomtam az R1-et. Mondjuk azt írta, hogy hold, ez meg nem volt hold.
How do I do it alone? Meg tudod csinálni egyedül. Have faith. If Ceridian had told me more, I'd tell you it. Meg amúgy szerintem ott lesz velünk a csaj. This isn't what I want. Not like this. Not without her. No one gets what they want. You get what comes. And if you survive, you get changed by it. You've a hole in you. A yawning, grimacing pit in your soul. That's love, that is. The hole won't fill because the love won't die. God, what have I done? Here's the thing. Unlike most, you get a second chance. I suggest you seize it. Why do you hate me? I serve my mistress. She bids me help you, so I help you. Ceridian says the wall between the living and the dead is under threat. You, it seems, have a part to play. This is mine. You've lost me. No, I found you. But so did your grief. And it demands to be felt. You may think you're done with your ghosts, Red McCraith. But they aren't done with you. I'll go now. Rest. Why ever my mistress saved you, she has good reasons. The best. Where are you going? Home. To Ceridian. She needs me. Nekünk pihenni kell. Összetört szívünket. Shall I find you if or when I need to? Maya marshes. Great big swamps other side of the woods. You can't miss them. We'll know when you're coming. Till we meet again then. That's right, Banisher. Now, turn around. What? I'm leaving. Most még kell megfordulnom. Fura! Miért érzem azt, hogy ez egy gyorsutazós dolog lesz ott? Tökre ezt érzem. Na, srácok, innen fogjuk folytatni. Nagyon zsír a játék, szerintem. Mindenképpen fogjuk. Open photo mode. Oké. Boom! Király! Na, innen fogjuk folytatni, srácok. Remélem, hogy tetszik nektek is ez a játék, amennyire nekem. Írjátok meg kommentbe, hogy mi a véleményetek róla. Szerintem nagyon jó. Fogjuk folytatni, lehet, hogy már holnap, sőt biztos, hogy holnap. Úgyhogy köszik, hogy itt voltatok, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel a csatornára. Ha szeretnétek támogatni minket, kövessetek minket Facebookon, Youtube-on és Twitch-en. Na szevasztok, ma még találkozunk.